Husi? Hús. Hús. Na, nem nyalsz. Ne nyaljál, nem, ne nyaljad. Nem tudom mennyire látszik, de én most úgy csinálom ezt az egészet, hogy közben Husóka a hátamnak dől. És kurva kényelmes így csinálni. És bűnjök közben. Husóka már kiáll a hátam. Na ja, kicsit. Jaj, a tokám. Jesszus, látszódjon a tokám. Nem látszik, de amúgy itt van neki tőle a hátamnak. És én így írok. Kurvára könyvedek. Most megfordult. Most erről fog jönni. Jaj, Husi, tök jó, hogy felvettük ezt a kényelmesebb pószt, mert kiállt a hátam. Hidd el, Husóka, én utálom ezt a legjobban csinálni. Szívesebben labdáznék veled, de sajnos leharapják a fejemet az apekos bácsik, ha ezt nem csinálom meg. Jönnek és oda nyomják a ceffet. És hát, ha nem kapok ceffet, akkor nem tudunk venni finom falatokat Husókának. Igen. Úgyhogy muszáj megcsinálni. Na jó van, folytassuk. Husóka kitartóan várja, hogy végezzek. De hát várhatod, Husóka, mert még csak június 25-nél tartok, szóval még a felénél se.